Nettanár, maradj kíváncsi, és fedezd fel a világ csodáit! Létezik-e a valóság megfigyelő nélkül? A kvantumvilág meglepő válasza. Mi történt Helgolandon, ami mindent megváltoztatott? Üdvözöllek a Nettanár csatornán. A mai napon a kvantummechanika születésének legdrámaibb pillanatait idézzük fel. Azt a pillanatot, amikor a valóság szilárdnak hitt szerkezete megroppant. Kérlek, maradj velem, utána pedig beszélgessünk róla a komment szekcióban. Képzeld el, hogy 23 éves vagy, egy szél fut a szigeten. A tenger peremén, valahol a semmi és az örökké valóság határán. Egy allergia űzött el a világ zajától, de az igazi hajtóerő benned van. Megszállottan kutatod az anyag legmélyebb titkát, azt, hogyan is működnek az atomok. Azok a láthatatlan kisvilágok, amikből az egész univerzum felépül. Így kezdődött a modern fizika egyik legnagyobb forradalma. Nem egy laborban, nem egy egyetemi előadóban, hanem egy kopár északi szigeten, Helgolandon. Ott a tengerre néző sziklán egy fiatal német fizikus, Werner Heisenberg végre megtalálta a kulcsot, amit addig senki sem tudott kiforgatni a világ zárjában. A fizikusok egy évtizede birkóztak az atom szerkezetének rejtélyével. Niels Bohr, a kor egyik legnagyobb tudósa, zseniális, ám kétségbejtően furcsa szabályokat fogalmazott meg. Az elektronok, ezek a kis töltött részecskék, valahogy csak bizonyos, jól meghatározott pályákon keringtek az atommag körül, majd hirtelen átugrodtak más pályákra. Mintha valaki a metróban csak a 2-es és a 4-es megállónál szállhatna fel vagy le, a 3-as egyszerűen nem létezne. De miért? Milyen erő okozza ezeket a bizarr ugrásokat? Mi irányítja őket? Heisenberg merészet lépett. Egy olyan elméleti fordulatot hajtott végre, amihez talán csak az ifjúság vakmerősége kellett. Ahelyett, hogy tovább keresett volna egy láthatatlan, eddig ismeretlen erőt, ami irányítja az elektronok viselkedését, inkább elengedte magától a kérdést. Azt mondta, hagyjuk a nem megfigyelhető dolgokat. Hagyjuk, hogy merre jár az elektron, amikor senki sem nézi. Inkább számoljunk csak azzal, amit valóban megfigyelünk. Például a fény színével, amit az atom kibocsát, amikor ezt elektron ugrik egyik pályáról a másikra. Ez nem kis dolog volt. Ez a gondolat, hogy csak a megfigyelhető mennyiségek számítanak, egyszerre volt bátor, forradalmi és filozófiailag veszélyes. Mert ha csak az számít, amit látunk, akkor mi van azzal, amit nem látunk? Letehetjük-e a valóság fogalmát csak a tapasztalatra? Heisenberg azt mondta, igen, és ezzel a kvantummechanika a világ legpontosabb, mégis legrejtélyesebb tudománya megszületett. Matematikailag is új irányt vett a fizika. Ahelyett, hogy számokat írtunk volna a részecskék tulajdonságaihoz, például az elektron helyéhez vagy sebességéhez, Heisenberg táblázatokat vezetett be, mátrixokat. Ezek olyan táblázatok, ahol a sor és az oszlop egy-egy elektronpályát jelöl, a mezők pedig azt, mi történik, amikor az elektron egyik pályáról a másikra ugrik. Zavaros, az is volt. Míg ő maga is azt mondta, egy őrült tanulmányt írtam. Nincs bátorságom elküldeni, de az elmélet működött. Döbbenetes pontossággal jósolta meg az atom viselkedését. Rövid időn belül Heisenberghez csatlakozott Max Born és Pascual Jordan. Ők hárman alkották az új kvantummechanika alapjait. És mire a világ észbe kapott, már mindenki a fiúk fizikájáról beszélt. 20 évesek írták újra a valóság törvényeit. És mi lett az eredmény? Nos, nézd körül a szobádban. Minden, ami elektronikusan működik, okostelefon, számítógép, lézerek, MRI, a kvantumelmélet eredménye. De ott van mellette a másik örökség is, az atombomba, a kvantumfizika sötét gyermeke. A tudás, ami felfedi az univerzum titkait, és amivel el is pusztíthatjuk azt. De a legnagyobb rejtély még mindig előttünk áll, mert a kvantumelmélet hiába 100 év sikertörténet, a mai napig nem ad választ a legfontosabb kérdésre.
Mi történik a dolgokkal, amikor senki sem nézi őket? És talán még súlyosabb, vajon a világ akkor is létezik, ha senki sem figyeli? Ez a kérdés ott rejtőzött Helgoland szikláiban. És talán még ma is ott kísért a szélben, ami végigfúj az éjszakai tengeren. Hogyan alakította át a valóságról alkotott képünket a kvantum szuperpozíció? Ha azt mondom neked, hogy egy tárgy egyszerre lehet itt is, meg ott is, mit válaszolnál? Egy sima "na ne hülyéskedj" lenne az első reakciód. Teljesen jogos. És mégis a kvantumfizika szerint a valóság pontosan így működik. Üdv a szuperpozíciók világában, ahol a dolgok nem vagy-vagyként léteznek, hanem is-isként. És nem, ez nem filozófia. Ez kísérletileg igazolt, brutálisan pontos, és mégis felfoghatatlan. A kvantum-szuperpozíció az egyik legelképesztőbb jelenség, amit az emberiség valaha felfedezett. A lényege egy kvantumobjektum, például egy foton vagy egy elektron nem feltétlenül egy adott állapotban van, hanem több lehetséges állapotban egyszerre. Mintha egy érmét feldobnál, és amíg nem nézel rá, az írás és a fejállapot együtt léteznének. Csak amikor ránézel, akkor dönt az univerzum. Ez elsőre olyan, mintha valaki megpróbálná átverni a józan eszedet, de ez nem csalás, hanem tény. Ott van például a híres kétrész kísérlet. Egy fényforrásból fotonokat lövünk ki egy fal felé, amin két kis rész van. A fal mögött van egy érzékelő ernyő, ami megmutatja, hol csapódnak be a fotonok. A vicces rész, ha a két rész egyszerre van nyitva, a fotonok interferenciát mutatnak, vagyis olyan nyomot hagynak, mintha hullámként mindkét résen egyszerre mentek volna át. Ez még akkor is igaz, ha egyszerre csak egy darab fotont küldünk ki, mintha egy kis fényrészecske önmaga árnyékával ütközne. De hogyan tudna egyetlen részecske két külön úton haladni ugyanabban a pillanatban? A kvantumfizika válasza, mert szuperpozícióban van. A foton mindkét úton jár, egészen addig, amíg meg nem figyeljük melyiken. Abban a pillanatban az egész szuperpozíció összeomlik, és a foton egyetlen útvonalra esik rá. De a viselkedése, amíg nem nézünk oda, az teljesen más. Úgy viselkedik, mintha egyszerre lenne itt is, meg ott is. És ez nem csak fényre igaz. Ugyanezt látták elektronokkal, sőt, teljes atomokkal is. Az egyik legikonikusabb gondolatkísérlet, amiben ez a jelenség kicsúcsosodik, Schrödinger macskája. Egy macskát szegényt egy zárt dobozba zárunk, ahol egy kvantumjelenség, például egy radioaktív atombomlása esetleg aktivál egy méregkapszulát. Ha az atom elbomlik, a macska meghal, ha nem, életben marad. Csavar, az atom szuperpozícióban van, egyszerre bomlott el, és nem. Tehát a macska egyszerre él is, meg nem is, amíg ki nem nyitjuk a dobozt. Ekkor a kvantumállapot összeomlik, és látjuk az egyértelmű eredményt, vagy él, vagy halott. De addig a világ bizony paradox. És ezt nem csak filozófusok állítják, hanem laboratóriumok is igazolják. Képzelj el egy kvantumszámítógépet, ahol a bitek úgynevezett kubitek nem csak nullák vagy egyesek lehetnek, hanem bármilyen szuperpozíció ezek között. Ez teszi őket elképesztően gyorssá, de ettől is olyan idegen ez a világ, nem egyértelmű, nem merev, nem kiszámítható, hanem lehetőségekből áll. A kvantum szuperpozíció tehát gyakorlatilag azt jelenti, a világ nem mindig tudja, mit akar, amíg meg nem kérdezzük tőle. Ez őrültnek hangzik, de kísérletileg alátámasztott. Ez a jelenség kényszerítette ki, hogy a valóság fogalmát újra definiáljuk. Mert ha valami egyszerre lehet több helyen, több állapotban, akkor mit is jelent az, hogy létezik? Létezhet valami csak részben? Csak potenciálisan? És vajon mi az a pillanat, amikor eldől, hogy mi történik? A válaszokat a következő fejezetek keresik. De egy biztos, a kvantumszuperpozíció megmutatta nekünk, hogy a valóság nem olyan, mint amilyennek hittük. És talán mi sem azok vagyunk, mint gondoltuk. Miért nem beszélhetünk az elektron pályájáról, ha senki sem figyeli?
Képzeld el, hogy egy múzeumban vagy, ahol a biztonsági kamerák csak akkor rögzítenek képet, ha valaki belép a terembe. Addig viszont hivatalosan semmi sincs ott. A festmények, a tárgyak, még a falak is csak lehetőségként lebegnek valahol a valóság és a nemlét határán. Nos, pontosan így viselkedik a kvantumvilág is. És igen, ez olyan ijesztő, mint amilyennek hangzik. A klasszikus fizika világában minden dolognak megvan a maga helye és sebessége. Akkor is, ha épp nem nézünk oda. A Föld kering a nap körül, akkor is, ha nincs űrhajós, aki figyelje. Az alma leesik a fáról, akkor is, ha nem állott Newton. De a kvantummechanika mást mond. Azt mondja, a dolgok csak akkor nyernek konkrét jellemzőket, amikor megfigyeljük őket. Addig inkább lehetőségek, mint sem dolgok. Heisenberg híres határozatlansági elve pontosan erről szól. Azt állítja, hogy nem tudjuk egyszerre pontosan meghatározni egy részecske helyét és sebességét. Minél pontosabban mérjük az egyiket, annál bizonytalanabb lesz a másik. De ez nem azért van, mert bénák a műszereink. Nem. Ez a természet működésének lényege. A részecske nem birtokolja ezeket az értékeket egyszerre, csak amikor megmérjük valamelyiket. Heisenberg forradalma tehát nem egyszerűen arról szólt, hogy másképp kell számolnunk. Arról szólt, hogy máshogy kell gondolkodnunk. Nincsenek pályák az atom belsejében, legalábbis nem olyan értelemben, ahogy a bolygók keringenek a nap körül. Az elektron nem kering szépen, mint a Mars. Az elektron inkább valahol ott van, egy homályos lehetőségmezőként, ami csak akkor válik konkréttá, amikor ránézünk. És ez nem csak filozófiai rizsa. Kísérletek tömkelege bizonyítja. Ha nem próbáljuk meghatározni, merre jár az elektron, akkor hullámszerű interferencia mintázatot kapunk. De ha benézünk, hogy megtudjuk, melyik úton megy, az interferencia eltűnik, és klasszikus részecske viselkedést látunk. A puszta szándékunk, hogy megnézzük, megváltoztatja a jelenséget. Ez azt jelenti, hogy a világ egy része csak akkor ölt testet, amikor kérdést teszünk fel neki. A megfigyelés nem puszta passzív észlelés, hanem aktív létrehozás. A kvantummechanikában tehát nem lehet elválasztani a megfigyelőt a megfigyelt dologtól. A két fél együtt alkotja a jelenséget. Ezért olyan zavarba ejtő a kérdés, mit csinál az elektron, amikor nem nézünk oda? A válasz az lehet semmit, mert talán nincs is ott még. Persze jogos a gyanakvás. Mi van, ha csak nem tudjuk mérni, amit valójában csinál? Einstein is ezt gondolta. Ő azt mondta, a hold akkor is ott van, ha nem nézzük. És igaza is lehet, legalábbis makroszinten. De kvantumszinten egyre több bizonyíték mutat arra, hogy a valóság nem van, hanem keletkezik, és épp a megfigyelés által. A kvantumfizika tehát megtanított minket egy döbbenetes dologra. A világ nem olyan passzív, mint hittük. Nem ott van, készen, mint egy lezárt könyv, inkább olyan, mint egy interaktív történet, amit olvasás közben írunk. Az elektron nem jár pályán, mert maga a pálya csak akkor születik meg, ha valaki rákérdez. És most jön a csavar. Ha a megfigyelő létrehozza a jelenséget, akkor kifigyelte az első elektronokat. A világ létezett, mielőtt bárki nézte volna. Ez az a pont, ahol a fizika átlép a filozófia területére. De egy dolog biztos, az elektron nem úgy mozog, mint egy autó az úton. Inkább olyan, mint egy gondolat, ami csak akkor ölt testet, ha kimondjuk. Lehet, hogy a világ nem dolgokból, hanem kapcsolatokból áll. Képzelj el egy társasjátékot. A bábuk önmagukban csak festett műanyag darabok. De amikor elhelyezzük őket a táblán, szabályok szerint mozgatjuk, és kapcsolatba kerülnek egymással, akkor kell életre a játék. A jelentés nem magukban, a bábukban rejlik, hanem a viszonyaikban. Na most kapaszkodj meg,
Lehet, hogy a valóság is pontosan ilyen. Nem abból áll, hogy dolgok vannak, hanem abból, hogy ezek a dolgok kapcsolatban állnak egymással. És talán semmi sem létezik önmagában. Ez a gondolat, amit a modern kvantumelmélet egyik legmerészebb értelmezése, a relációs kvantummechanika képvisel, szó szerint felforgatja az egész nyugati gondolkodást. Mert az egész tudománytörténetünk azon alapult, hogy a világ dolgokból épül fel, részecskékből, atomokból, tárgyakból, mintha mindegyik kis külön sziget lenne, a maga állapotaival, tulajdonságaival. A kvantumelmélet viszont más irányba mutat. Azt sugallja, talán nincs is semmilyen abszolút. Dolog csak viszonylagos állapotok, amelyek valami máshoz képest léteznek. Vegyük például az összefonódást, vagyis kvantum összefonódást. Két részecskét összekapcsolunk egy kvantum folyamatban, majd elválasztjuk őket, akár fényévekre is. És mégis, amikor az egyiket megmérjük, a másik azonnal úgy reagál, mintha tudná, hogy mi történt vele. Ezt Einstein gyanakodva kísérteties távolhatásnak nevezte. A valóság viszont az, hogy nem történik semmiféle kommunikáció, csak az állapotuk kapcsolatban áll. Egyik sincs önmagában. Meghatározva csak egymáshoz képest. Carlo Rovelli, a relációs kvantummechanika atya szerint ez nem hiba vagy hiányosság a rendszerben, hanem maga az igazság. Szerinte a kvantumelmélet nem a világ tárgyait írja le, hanem a kapcsolatait. Egy elektron állapota nem valami belső jellemző, hanem egy leírás egy másik rendszerhez képest. Olyan, mint azt mondani, Laci magasabb, mint Zoli. De ha csak Laci van ott, Zoli nélkül, akkor mit jelent az, hogy magasabb? Semmit. A magasság csak viszonylagos. Ez a nézőpont egészen radikális következményekkel jár. Például, ha minden tulajdonság csak valamihez képest értelmezhető, akkor nincs univerzális nézőpont. Nincs Isten szemszög, ami megmondja, mi valójában történik. Csak nézőpontok vannak, megfigyelők, akik viszonyban állnak egymással, és ami az egyiknek így tűnik, az a másiknak amúgy. Ez nem filozófiai relativizmus, hanem fizikai realitás. Az is döbbenetes, hogy ez nem csak az elemi részecskékre vonatkozik. A világ legstabilabbnak hitt dolgai, például a tér és az idő is értelmezhető kapcsolatokként. Az idő nem valami kozmikus óramutatója, hanem az események közötti sorrendiség. A tér nem egy abszolút doboz, amiben a dolgok vannak, hanem a tárgyak egymáshoz viszonyított helyzete. Egyedül önmagában egyik sem létezik. Ezért hívjuk ezt a nézetet relációs kvantummechanikának. Mert itt nem az számít, hogy mi van, hanem az, hogy mi mihez képest van. Olyan ez, mint a zene. Egyetlen hang magában még nem zene. Csak ha van egy másik hang is, akkor születik meg a kapcsolat. A ritmus, a dallam, az értelem. És talán a világ is ilyen. Nem különálló tárgyak halmaza, hanem egy hatalmas, pulzáló hálózat, ahol minden csak a másikhoz képest értelmezhető. Egyfajta kozmikus társasjáték, ahol a szabályok nem a figurákban rejlenek, hanem abban, ahogyan azok összekapcsolódnak. A kérdés tehát nem az, hogy mi a valóság, hanem az, hogy kinek a szemszögéből nézve. És ez talán nem is kevesed, hanem sokkal több. Mit jelent, ha a valóság csak megfigyelőkkel együtt létezik? Képzeld el, hogy egy színházi díszlet nézel, ami hátulról teljesen üres. Csak akkor látod valódinak, ha előtte állsz a reflektorok fényében. A kvantumvilág valami nagyon hasonló lehet. Nincs hátsó oldala, csak amit megvilágít a megfigyelés fénye. És most kapaszkodj meg! Egyes fizikusok szerint a valóság csak akkor és úgy létezik, ha valaki, akár egy másik részecske, kapcsolatba lép vele. Ha nincs kapcsolat, nincs tulajdonság, nincs valóság, nincs semmi. Ez már több, mint fizika, ez filozófia, pszichológia, sőt talán költészet is. Mégis mindez a kvantummechanika kemény kísérleti talaján áll.
A kvantumelmélet nem tud mit kezdeni a magában létező dolgokkal. Amit le tud írni, az a kölcsönhatás, az esemény, a kapcsolat, a megfigyelés. És ebben az elméletben a megfigyelő nem feltétlenül ember. Lehet másik elektron, egy molekula, egy foton is. Bármi, ami képes információt szerezni egy rendszerről. Carlo Rovelli relációs szemlélete szerint a világ lényege nem az, hogy vannak dolgok, hanem az, hogy dolgok kölcsönhatásba lépnek egymással. Az elektron nem ott van, amíg meg nem kérdezi tőle valaki. Legyen az egy mérőkészülék, vagy egy másik részecske. Hol vagy? És az elektron csak ekkor válaszol. Itt vagyok, neked. Ez azt jelenti, hogy a dolgok tulajdonságai nem abszolútak, hanem relatívak. Egy kvantum részecske lehet fönt az egyik megfigyelő szerint, és lent egy másik szerint, és mindkettőnek igaza van. Mert ezek nem ellentmondó állítások, hanem különböző viszonyulások. Ezért mondja Rovelli, a világ nem egy objektív valami, amit mindenki egyformán lát, hanem inkább egy óriási, bonyolult társalgás, ahol mindenki más válaszokat kap ugyanarra a kérdésre. És itt jön be az egyik legnehezebben emészthető gondolat. Nincs megfigyelőtől független valóság. Vagy legalábbis nincs róla tudásunk, és nem is lehet. Mert minden mérés, minden észlelés valakihez kötött. És a kvantummechanika csak erről tud beszélni. Nem mondja meg, hogy mi van a színfalak mögött. Csak azt, hogy mi történik akkor, amikor valaki belép a jelenetbe. A fizika így egyszerre válik elképesztően pontos tudománnyá, és mélyen személyes tapasztalattá. Mert minden megfigyelés, minden mérés egy kapcsolat, egy kölcsönös függés. És amikor egy részecske választ ad, akkor nem csak azt mondja meg, hogy merre van, hanem azt is, hogy kinek. Ezért válik lehetővé az, amit korábban elképzelhetetlennek tartottunk, hogy ugyanaz az esemény más és más valóságként jelenik meg különböző megfigyelők számára. Nem azért, mert valamelyikük téved, hanem mert a valóság nem egyetlen közös film, hanem párhuzamos vetítések szövedéke, amelyek csak ott és akkor találkoznak, ahol kapcsolódnak. A kérdés tehát nem az, hogy létezik-e a világ tőlünk függetlenül, hanem az, hogy van-e értelme erről a kérdésről egyáltalán beszélni. Mert ha minden tudásunk viszonyon alapszik, akkor lehet, hogy a világ önmagában az a bizonyos díszlet hátulról puszta illúzió. És ez nem az ember központi szerepéről szól. Nem mi vagyunk a világ teremtői, de minden, amit a világról tudunk, egy kapcsolaton keresztül érkezik. Minden, amit valóságnak nevezünk, egy válasz, egy kérdésre, amit valaki feltett. Talán így érdemes gondolkodnunk. A valóság nem tárgy, hanem történet. És mi mindannyian szereplők vagyunk benne, nem nézők. Mi köze Nagarjuna ürességtana a kvantumfizikához? Na most jön az, amire talán senki sem számított. A kvantumelmélet és a buddhizmus összenéznek, és nem rázzák meg egymás kezét udvariasan, hanem felismerik egymásban a régi barátot. Pontosabban a relációs kvantummechanika és a Mahayana buddhizmus központi filozófusa Nagarjuna. És ha azt gondolnád, hogy ez csak valami kulturális színesítés, egy kis ezoterikus fűszer a tudomány mellé, akkor kapaszkodj meg, mert ez a párhuzam sokkal mélyebb. Nagarjuna az 1. század második században élt indiai filozófus nem kevesebbet állított, mint hogy a dolgok nem rendelkeznek önálló léttel. Semmi sem létezik önmagában. Minden, amit tapasztalunk, csak más dolgokhoz való viszonyában nyer értelmet. A pohár, amit kézbe fogsz, csak azért pohár, mert van kéz, ami megfogja, van folyadék, amit megtart, és van szándék, ami inni akar. De önmagában minden viszony nélkül, csak forma, csak üresség. Ez a híres buddhista sunyata, azaz üresség, nem azt jelenti, hogy a világ nem létezik, hanem azt, hogy nincs semminek önálló, elszigetelt lényege. Minden kapcsolatban áll, és csak ezek a kapcsolatok hoznak létet.
És akkor most nézzük meg, mit mond a relációs kvantumfizika. Pontosan ugyanezt. Egy elektron állapota nem valami belső dolog, amit mindenki ugyanúgy lát, hanem egy viszonyrendszer eredménye. Ezen megfigyelő szerint így viselkedik, azon megfigyelő szerint amúgy. És egyikük sem téved, mert nincs egyetlen mindenkire érvényes abszolút állapot. Csak relációk vannak. Vagy mondjuk ki bátran, csak üresség van, amit a kapcsolatok töltenek meg tartalommal. Carlo Rovelli nem véletlenül említi Nagarjunát, amikor megpróbálja megérteni a kvantumelmélet mélyebb jelentését. Mert úgy tűnik, a buddhizmus 1700 évvel korábban már ráérzett valamire, amit a nyugati tudomány csak most kezd felfogni. Talán nem is az a meglepő, hogy ez a párhuzam létezik, hanem az, hogy ennyire kézenfekvő. Vegyünk egy példát. A klasszikus gondolkodás azt mondja, ez a tárgy itt van, függetlenül attól, hogy nézed-e. A kvantumelmélet viszont azt mondja, nem tudom, mit jelent az, hogy ott van, ha senki nem lép vele kapcsolatba. Nagarjuna pedig pontosít. Nemhogy nem tudod, hanem nem is értelmezhető a kérdés. Mert létezés csak viszonyban van. Ez egy másik szemléletmód. Egy olyan világkép, amely nem dolgokra épít, hanem viszonylatokra. Nem szilárd pontokra, hanem hálókra. Nem szubstanciára, hanem mozgásra. És talán ez áll közelebb a valósághoz, mint a newtoni világkép precíz, de merev gépezete. De ez a gondolat nem csak elméleti szinten forradalmi. Van benne egy mély emberi tanítás is. Ha semmi sem létezik önmagában, akkor mi sem. A személyiségünk, az identitásunk, a gondolataink mind kapcsolatokból születnek. A szüleinkből, a barátainkból, a kérdéseinkből, a válaszainkból. Nincs én a te nélkül. Nincs megfigyelő a megfigyelt nélkül. A világ nem rajtunk kívül áll, hanem velünk együtt keletkezik. Ez nem misztika. Ez a kvantumfizika legmélyebb állítása, ha elég bátrak vagyunk, hogy komolyan vegyük. Talán ezért érezzük olyan furcsának ezt a világképet. Mert ahelyett, hogy megnyugtatna, igen, van egy biztos valóság függetlenül tőled, inkább azt suttogja. A valóság te vagy, vagyis mi vagyunk, kapcsolatban, folytonosságban összefonódva, mint hullámok egy vízben, amik csak addig különállók, amíg névvel illetjük őket. Aztán újra egyé válnak a csendes tengerrel. Lehet, hogy a tudat, az idő és a valóság mélyen összefügg. Tudjuk már, hogy a kvantummechanika elbizonytalanítja, amit a dolgokról hittünk. De mi van akkor, ha ennél is többet érint? Ha a kérdések nem állnak meg az elektronoknál vagy fotonoknál, hanem tovább haladnak egészen önmagunkig. Mert lehet, hogy nem csak a részecskék viselkedése, hanem a tudat, az idő, sőt maga a valóság is olyan hálózatot alkot, amit csak együtt értelmezhetünk. Kezdjük az idővel. A klasszikus fizika számára az idő egy háttér, egy óra, ami minden eseményt ugyanabban a tempóban mér. Ez az idő állandó, egységes, mindenkire ugyanúgy hat. De Einstein már megtörte ezt az illúziót, a mozgás és gravitáció hatására az idő hajlik, nyúlik, tágul. Rovelli, aki a kvantumgravitáció kutatója, még tovább megy. Szerinte az idő nem is létezik önmagában. Csak a dolgok közötti változásokból vezethető le, vagyis nem az idő miatt történnek események, hanem az események miatt jön létre az idő. A semmi sem változik. Nincs időérzék, nincs időtapasztalat, nincs idő. És mi a helyzet a tudattal? Nos, a megfigyelő szerepe a kvantummechanikában különösen rejtélyes. A rendszer állapota a megfigyeléstől függ. A mérés összeomlasztja a szuperpozíciót. De mi számít mérésnek? Egy emberi tudat? Egy érzékelő műszer? Egy másik részecske? A fizika önmagában nem tud választ adni. De egyre többen vélik úgy, hogy a tudat nem csak külső megfigyelő, hanem a rendszer része. És talán a tudat
Az idő és a fizikai világ egymást feltételező hálózatot alkotnak. Gondolj csak benne, amikor egy foton szuperpozícióban van, azaz egyszerre itt is meg ott is, az állapota csak akkor válik konkréttá, ha valaki kapcsolatba lép vele. De ha nincs kapcsolat, nincs meghatározott állapot. Ezt hívjuk potenciális létezésnek. Csak lehetőségek vannak, egészen addig, amíg egy tudatos rendszer nem kérdez, és nem pusztán lát, hanem értelmez is. Mert itt jön be a tudat szerepe. Nem csak érzékel, hanem jelentést rendel a világhoz. Lehet, hogy ez a kulcs. Lehet, hogy a tudat nem valami különálló, misztikus dolog, hanem a kvantumkapcsolatok egyik formája. Egy különleges pont, ahol az információ nem csak kicserélődik, hanem reflektál is önmagára. És ha ez így van, akkor a tudat, az idő és a valóság közösen jönnek létre. Egyik sincs a másik nélkül. Ez persze nem azt jelenti, hogy az elme teremti a világot, ahogy néhány túlzó spiritualista értelmezi. Inkább azt, hogy a világ nincs készen, és a tudatos részvétel szükséges ahhoz, hogy valami egyáltalán megtörténjen. A kvantummechanika nyelvén a valóság nem abszolút, hanem interaktív. Ez egy új világkép, egy olyan kép, ahol a valóság nem független, tárgyias dolog, hanem egy élő, dinamikus szövedék. Egy szövedék, ahol minden pillanat újraírja az időt, a kapcsolatok alakítják a valóságot, és a tudat maga is ennek a mozgórendszernek a része. És ez talán nem is olyan idegen tőlünk, hiszen amikor belenézünk egy emberi szembe, és látjuk, hogy ő is néz minket, ott már nem kérdés, hogy a valóság kapcsolat. És abban a pillanatban idő, tudat és valóság egyszerre születik meg. Egymásban, egymásért. Egymáson keresztül. Köszönöm, hogy ma is velem tartottál ebben a kissé szédítő, de annál izgalmasabb utazásban a kvantumvilág mélyére. Ha úgy érzed, ez a téma megmozdított benned valamit, akár kérdést, akár kételyt, akár csak egy jóleső, na ne mondd érzést, írd meg kommentben, mert igazán örülök a beszélgetéseknek. A közös gondolkodás mindig visz előre. Ha szeretnéd támogatni a munkámat, és még több ilyen tartalom szülessen, nézz körül a csatornatagság lehetőségei között. Már az is sokat jelent, ha csak rákukkantasz. És persze, ha még nem tetted meg, iratkozz fel a csatornára, és nyomd meg a harangikont, hogy ne maradjál a következő epizódról. Rengeteg más érdekes videó is vár itt a csatornán. Időről, tudatról, téridőről, vagy akár a valóság legrejtettebb kérdéseiről. Válogass bátran. Találkozzunk a következő videóban. Addig is maradj kíváncsi, és fedezd fel a világ csodáit. Nettanar. Stay curious and discover the wonders of the world.